Tehát akkor szeretném bemutatni a nővérem Kecsenagy Julianna jelenlétébe, és én magam, dr. Kecsenagy László, mi ők unokák vagyunk. Az ők szüleink Kecsenagy Sámuel és felesége született Barna Katalin. Ez a halotti anyakönyvi kivonat, ami a kezemben van, 1902. szeptemberébe készült, ők nagyanyánk, Kecsenagy Sámuelné Barna Katalin gárdonosi haláláról. Tehát az ők szüleink, itt a családfa kinyomtatott példányán mutatom, Kecsenagy Sámuel, felesége Barna Katalin, tulajdonképpen két gyermekük volt, egyik Kecsenagy József, a másik Kecsenagy Bálint. A mi águnk a József ág, és én itt a harmadik ágon vagyok, tehát az én nagyapám, az itt Kecsenagy József, déd nagyapám szintén Kecsenagy József, ők apám Kecsenagy Sámuel. A másik ágon, a Kecsenagy Bálint ágon, ott két gyermekéről tudunk, az egyik Kecsenagy Sándor, ő az, aki kivándorolt az Egyesült Államokba, neki született 1913. májusában egy Margit nevű kislánya, majd pedig később, de már kint Amerikában Gizella, ők testvérek, de a Margit még itt Szentesen született 1913-ban, utána vándoroltak ki, tehát ez a Kecsenagy Sándor ág. De a közös ősünk, a Kecsenagy Sámuel Szentesen a Kéreg utca 12 szám alatt, itt ahol most vagyunk, és a legidősebb nővéremnek a tulajdona ez a ház. Én a legifjabbik testvére vagyok, vagy legkevésbé idősebb testvére, több mint 17 év a különbség közöttünk. És utána a Kecsenagy Margit ágán... Ott azt tudnám tanácsolni, hogy a Kecsenagy Margit ágán azért a levéltárba érdeklődjetek, mert állítólag ott viták merültek föl, hogy hogy alakult, hogy nem. Mi a saját águnkat tudjuk, igen. Talán a rendkedvéjén megmutatom mondjuk mi magunkat, tehát a... Várjál, itt a szemüveggel, én nekem is meg kell nézni. Tehát itt van az én édesanyám, Valkai Julianna, édesapám Kecsenagy József. Igen. És mi, az öt gyermek, ott vagyunk alatta. És tovább menőleg, hát most az annyira már nem érdekes, akkor... a felmenőik. Tehát tulajdonképpen a nővéremnek, Kecsenagy Juliánnak, aki mellettem van, és nekem magamnak az ők apánk, testvéreinknek az ők apája, ők anyája, az Kecsenagy Sámuel és felesége Kecsenagy Sámuelné Barna Katalin, aki itt a legfőbb van. Ez közös ős a Kesálba. Igen. Tehát el lehet mondani, hogy az amerikai Kesának ugyan az ők szülei, ugyanúgy a Szentes Kéreg utca 12 szám alatt laktak, mint most például a nővérem, akik most éltek, hát itt éltek. Itt éltek.